A következő, amit meg szeretnénk nektek mutatni, ez használt, de csak márkás ruházat van benne, 10 kilós csomagolásban van, 3500 forint kilója, és 9 kiló csak márkás ruha van benne. Egy kiló pedig új termék van benne, az lehet bármi, de minden új. Csak új termék van benne. 9 kiló pedig használt, ismert márkák vannak benne. Vegyesen póló, nadrág, bármi lehet benne. Bármi, de csak márkás. $3500 kilója.